Lorraine, Franciaország, 1944. szeptembere. George Patton amerikai tábornok 4. páncélos hadosztálya megállíthatatlanul nyomul Németország felé. Végig lőni kellett. Tüzeltünk és nyomultunk előre. Hitler több száz párduc harckocsival verte vissza a támadást. A Panzer V jó kis tank volt. Nagy biztonságérzetet adott a harcmezőn. A Sherman harckocsiknak közelharcot kellett folytatniuk a hírhedt német hadsereg ellen. Nem lőhettünk ész nélkül, gondolkodni is kellett. Németország megszállása és az európai hadiállapot vége volt a cél. Két hatalmas páncélos hadtest csapott össze a II. Világháború egyik legnagyobb tankcsatájában. Ez volt az Arakuri csata. A legnagyobb tankcsaták. Az Arakuri csata. ...1944 Normandia. 7 hét telt el a partra szállás óta. A szövetségesek megtörték a német ellenállást és benyomultak az elfoglalt Franciaországba. Megkezdődött a náci Németország elleni támadás. Brit és kanadai csapatok indultak észak felől, míg az amerikaiak délről és keletről támadtak. George Patton tábornok 3. hadserege támadásba lendült. Patton, aki az amerikai történelem kiemelkedő hadvezéreként ismert, erős hadsereget vezetett, amely 160 000 katonából, 1500 tüzérségi ágyúból és 930 Sherman M4-es tankból állt. Az M4-est rövid csövű 75 mm-es löveggel szerelték fel, amely 800 méterre lőtt el, de csupán 5 cm-es homlokpáncélzattal rendelkezett. Sérülékeny, ám könnyű és gyors harckocsi volt, sebessége a 40 km/órát is elérte. Ezzel a sebességgel az M4-es a harctér legmozgékonyabb tankja volt, ideális a Patton vezette rohamra. A hadsereg élén a 4. páncélos hadosztály harckocsijai haladtak. Minden küldetéshez tartozott egy általános parancs. Tipikus volt a következő mondat: tartsatok keletre és ne álljatok meg. Így augusztus 16-án megkezdtük az előrenyomulást. 30-35 km/órával haladtunk az úton. A törzsgéppuskával lőttünk az egyik irányba, a toronygéppuskával a másikba. Lőttünk mindenre, ami mozgott. Amikor ellenállásba ütköztünk, és úgy éreztük, hogy ez keményebb dió lesz, kitértünk, és megkerültük az ellenséget. Az amerikai előrenyomulás gyors volt, erőteljes és könyörtelen. A nagy erőfölény és a hatalmas veszteségek a németeket visszavonulásra kényszerítették. Nagy előnyük volt az utánpótlás. Kilőhettünk több száz Sherman M4-est, jött újabb 100. És soha nem fogytak ki a katonából. Patton csapatai visszaszorították a németeket, akik továbbra is elszántan harcoltak. Ekkorra a németek már jó pár csatában harcoltak az amerikaiakkal. Áthajtottunk rajtuk, mintha egy mészárszék lett volna az út. A teljes német szakasszal végzett a légierő. Langanke tovább haladt az úton és észrevett egy Sherman tankot nagyjából 200 méterre. Mielőtt bármit tehetett volna, a Sherman lőtt.
A lövedék a párduc páncélzatának ütközött, majd lepattant róla. A 8 cm-es homlokpáncélzat a párduc harckocsit a közelharc során majdnem sebezhetetlenné tette. A 75 mm-es ágyú nagyobb kezdősebességet adott a lövedéknek, így az messzebbre is pontosan lőtt. Csak egy lehetősége volt ránk lőni. Második esélyt nem kapott. A lövedék úgy hatolt át a tankon, mint kés a vajon. Az amerikaiak gyakran mondták, mi a Shermanben csak öngyilkos jelöltek vagyunk, ha jön a párduc. Csak hogy a szövetségesek erőfölényével szemben még a párduc sem vehette fel a versenyt. Langanke rengeteg Shermannel és páncéltörő löveggel találkozott. A harckocsiját több találat is érte, de a lövedékek lepattantak az erős páncélról. Langanke folytatta a támadást és maradt az úton. Ekkor vette észre, hogy egy Sherman tart felé. Nem tudták irányítani, így az árokba hajtott. Langanke ki akarta lőni, de nem sikerült. A párduc elektromos célzórendszere ugyanis meghibásodott. Hirtelen ráébredtünk, hogy nagy bajban leszünk, ha a Sherman kihajt az árokból. Ekkor láttam, hogy még 4 harckocsi közeledik, és mi védtelenek vagyunk. Langanke megadta magát. Franciaország szerte több száz német tette ugyanezt. Igazi roham volt. Hihetetlen sebességgel nyomultunk előre. Nyár végére a könyörtelen légitámadásoknak és Patton masszív páncélos hadjáratának köszönhetően a 3. hadsereg elérte a német határt. A tankjaink augusztus közepén indultak, és szeptember elejére elérték a Meuse folyót. Mintegy 530 kilométert tettünk meg 12 nap alatt. Ez óriási dolog volt. Az öröm nem tartott sokáig. Szeptember 1-én a 4. páncélos hadosztály hirtelen megállni kényszerült. Szeptember 2-a volt, és még mindig nem kaptunk parancsot, ahogy 3-án sem. Nem tudtuk, mi történt. A 3. nap derült csak ki, hogy elfogyott a gázolaj. A gyors amerikai előrehaladásnak megvolt az ára, ám csak hetek múlva érződött. A 3. hadseregnek elfogytak a készletei, így a Moselle nyugati partján rekedt. Tudtuk, hogy minden egyes nap várakozással időt nyer az ellenség. A legértékesebb dolgot játszottuk el, az időt. A németek mesterei voltak az átszervezésnek. Nagyjából 5 napot adtunk nekik. Biztosak voltunk benne, hogy ellenállásba fogunk ütközni, mert összegyűjtik a csapataikat. A németek kihasználták a szövetségesek tehetetlenségét, és felkészültek az ellentámadásra, amelyből a II. Világháború egyik legnagyobb tankcsatája kerekedett. Lorraine, Kelet-Franciaország különös falusias régiója a német határ mellett. Évszázadok óta sok száz csata helyszíne. Ám egyik sem volt olyan kegyetlen, mint a 44 nyarán bekövetkező ütközet.
Szeptember 1-e. Patton tábornok harmadik hadserege majdnem 1000 kilométeren át szorította vissza a német csapatokat. Már csak a Mosel folyó választja el őket Németország határától. Alig, hogy megérkeznek, átmeneti üzemanyag hiány miatt odavész az amerikaiak előnye. A 4. páncélos hadosztály Patton halálos fegyvere nem nyomulhat tovább. Tudtuk, hogy minden egyes nap várakozással időt nyer az ellenség. A legértékesebb dolgot játszottuk el, az időt. A német hadsereg elég rosszul állt. A szövetségesek júniusi támadása óta 400 000 katonát veszítettek, és csupán 200 működőképes párducuk volt. Ettől függetlenül mindenki bízott a sikerben. Egy katona nem tudja, hogyan állnak, csak arról van tudomása, amit lát. Még hittünk a sikerben. Azt hittük, győzhetünk. Azt mondogatták nekünk, hogy van még a kezünkben egy adóász. Hogy úgy megijednek majd, hogy visszaúsznak New Yorkba. Hitler új csodafegyverek fejlesztését sürgette, amelyek fordíthatnak a háború menetén. A fejlesztések azonban lassan haladtak, lassabban, mint az amerikai csapatok. Hitler már csak egyféle módon állíthatta meg a szövetségeseket. 1944-ben a német gyárak rekordmennyiségű harckocsit gyártottak a keleti frontra. Hogy időt nyerjen, Hitler ezeket a tankokat küldte nyugatra, és új alakulatokat, páncélos dandárokat hozott létre. ...135 Panzer 4-es és 280 párduc harckocsi sorakozott fel, valamint több mint 14 000 páncélgránátos kísérte. Közéjük tartozott a fiatal Heinz Altmann. Kis csapatokat hoztak létre, és ott vetették be őket, ahol a legnagyobb szükség volt rájuk. A keleti frontra szánták őket. Azért kerültek a nyugati frontra, mert meg kellett állítani a szövetségesek előrenyomulását. Hitler azt tervezte, hogy bekeríti és megsemmisíti a Patton vezette a harmadik hadsereget, majd lerohanja az északnyugaton állomásozó szövetségeseket. A nagy roham előtt a 112-es páncélos alakulat azt a parancsot kapta, hogy tartóztassa fel az amerikaiakat a Mosel partján, Dompernél. Támadnunk kellett. Patton harmadik hadserege délről közeledett. Mi páncélgránátosokként a tankokon utaztunk. A Panzer 5 jó kis tank volt. Nagy biztonságérzetet adott a harcmezőn. Este érkeztek meg. A gyalogság a dombok között keresett fedezéket, míg a harckocsikkal, majd 50 tankkal a völgyben egy gyümölcsösben rejtőztek el. Egy francia páncélos egység másnap kora reggel észlelte a német alakulatot, és légierősítést kért. Repülőgépekkel bombázták a tankokat. Rettenetes volt ezt látni a rókajukból. Sosem felejtem el a napalmtól begyulladó tank képét. Kimászott a kezelőszemélyzet, és a fűben fetrengett. Szörnyű volt. Elevenen égtek el.
A németeknek nem voltak légvédelmi lövegeik, így súlyos vereséget szenvedtek. Másnap az 50-ből csupán 8 tank maradt épségben. A páncélos alakulatnak nem volt saját légvédelme, nem voltak felderítő egységei. Nem tudtuk, hol van az ellenség, és hogy ismerik-e a helyzetünket. Bekötött szemmel harcoltunk. A nagy roham még el sem indult, és a 112-es páncélos dandár a harckocsik 80%-át elvesztette. Hitler tervének lőttek, ám a java csak most jött. Szeptember 13-án az üzemanyaggal megtöltött 4. páncélos hadosztály átkelt a Moselen, és folytatta útját Németország felé. Hitler változtatott a stratégián, és az előrenyomuló amerikaiak elé küldte csapatait. Azt akarta, hogy maradjunk a Mosel másik partján. A Moselt akarta megtenni téli védővonalnak, ezért minden fellelhető egységet ide küldött. 1944. szeptember 19-e. Sűrű köd lepte el Lorent, így a földi egységek magukra maradtak. A németek hajnalban támadtak. Az előrenyomuló tankok csekély amerikai ellenállásba ütköztek. A géppuskák zaja egy szakasz amerikai M18-as páncélvadász harckocsit riasztott, akik azt hitték, hogy kis létszám ellen vonulnak. Több mint 40 tankkal, köztük több tucat új párduccal néztek farkas szemet. ...1944. szeptember 19-e. Hitler elkeseredetten próbálja megállítani a Németország felé nyomuló amerikai 3. hadsereget. Ellentámadást indít, hogy visszaszorítsa a szövetségeseket a Moselig. A támadás korai szakaszában a 113-as páncélos dandának sikerül meglepnie az amerikai csapatokat. Ezzel kezdetét veszi az Arakuri csata. A géppuska zajára 4 M18-as Hellcat harckocsi indul meg a sűrű ködben. A Hellcatek a harctérre érnek, és a 113-as páncélos dandár 40 tankjával néznek farkas szemet. Az M18-asokkal érkezik Colangelo közlegény is. Észrevettük a németeket, és tüzet nyitottunk. Lőttünk és támadtunk. Fürgeség és mozgékonyság jellemzett minket. Minden katonai egységben volt egy szakasz tankvadász. Ezek át tudtak lőni a párduc homlokpáncélzatán, így hatékony fegyverek voltak. Nagy kezdősebességet adó 76 mm-es lövegével a Hellcat gyors és hatékony tankvadászolt. Legnagyobb sebessége közel 100 km/h volt. A 13 mm-es páncélzat azonban rendkívül sérülékeny harckocsivá tette a Hellcatet. A németek ki is használták ezt a gyenge pontot, és a 4 tankvadászból 3-at kilőttek. Colangelo és szakasza elég időt nyert, 4 újabb tankvadász érkezett. Megérkezett az erősítés, a Tom Evans százados vezette 704-es tankvadász zászlóalj. Ahogy a köd kezdett felszállni, láttuk, hogy 30-40 német tank tart felénk. Vártunk, majd hirtelen tüzet nyitottunk. Az első 2 vezértankot telibe találtuk. A többi tank személyzete ettől összezavarodott, és itt követték el a hibát. Már nem tartottak össze. Noha csak a lövegüket láttuk, így is 11 harckocsit szedtünk le rövid idő alatt. Könnyű célpontok voltak.
Estére a 704-es tankvadászzászlóalj 8 Hellcatet 19 páncert lőtt ki. A német támadás kudarcba fulladt. Így történt majdnem az összes hadszintéren. Harcourt mellett azonban a párducok lyukat ütöttek az amerikaiak védővonalán, és megindultak a 4. páncélos hadosztály A katonai egységének főhadiszállása felé. Jimmy Leach parancsnok és szakasza sürgős riasztást kapott. A németek páncélosokkal támadták a főhadiszállást. Leach szakasza éppen időben érkezett. Az amerikai főhadiszállás védtelen volt, csupán néhány tüzérségi ágyú állt rendelkezésre. A tüzérségi ágyúk elterelték a párducok figyelmét, így Leach felkészülhetett az ellentámadásra. A következőket mondtam, sorakozzunk fel egy vonalban és indítsunk masszív támadást a németek ellen. Amikor megindultunk feléjük, a németek behúzott farokkal elhagyták a harcteret. Elmenekültek. Jobbra fordultak, majd felhajtottak egy hegyre. Mondtam, hogy meg kell keresnünk azokat a francos németeket még sötétedés előtt. Leach gyorsan összeszedte az embereit, és néhány Sherman tankkal rohamot indított a párducok ellen. Az A-100 balról kerülte meg a hegyet, és több mint egy tucat párduccal találta szemben magát. Három Shermant vesztettünk. Az A-100 parancsnoka és 2 szakaszvezető veszett oda. A páncélzatuk sokkal erősebb volt a miénknél, és erősebb volt a lövegük is. Az A-100 tüzeket gyújtott, hogy összezavarja a párducokat, így Leach sörmennyei közelebb mehettek. A német tankok vékonyabb, sebezhetőbb oldalpáncélzatát célozták meg. A bal szárnnyal támadtam. Roham! Körülnéztem és láttam, hogy jó helyen vagyunk. Mindenütt párducok voltak. Kiadtam a tűzparancsot. Kezelő, jobbra fordulj, állj! Aztán a célpontnál tűz! Páncéltörő lövedékekkel soroztuk meg a tankokat. Más nem volt jó ellenük. Az M61-es egy páncéltörő lövedék, amely még a nehéz páncélosokon is lyukat ütött. 620 méter per szekundumos sebességével az M61-es könnyedén áthatolt az 5 cm-es oldalpáncélzaton. Ha szemből támadtam volna, mint az A-100, a lövedékek lepattantak volna. Én viszont oldalról kaptam el őket, így a lövedékek a német tankok oldalát érték. Az A-100-dal együtt 9 párducot lőttünk ki. Az első nap végére a harcteret 43 német páncélroncsa díszítette. Az amerikaiak csupán 5 Shermant és 3 Hellcatet veszítettek. Patton tábornok elemezte az eseményeket, és úgy gondolta, hogy a németek csak játszottak velünk, hogy nem volt igazi támadás. Jó kis játék volt. Másfél napig tartott a tank-tank elleni harc. Azt a parancsot kaptuk, hogy haladjunk tovább, és menjünk Dusárba. Patton hadserege tehát tovább folytatta útját Németország felé. Jimmy Leach és szakasza pedig Moncourt mellett vert tábort. Én voltam a hátvéd. A hadsereg tovább haladt,
Ám ekkor a jobb oldalon ismét német tankok sorakoztak fel rombuszalakban. A 111-es páncélos dandár harckocsiai voltak, akik válaszul Patton parancsára meglepetésszerű támadást terveztek az amerikai védőszárny ellen. Távolból kezdtük el lőni a németeket, hogy kissé megzavarjuk őket. Megparancsoltam, hogy hagyjuk el a járművet és nézzünk körül. Már félig kint voltam a toronyból, amikor észrevettem, hogy egy tank ránk céloz. Elvétette. Nem volt időm kiszállni, így fedezéket kerestem egy közeli épületnél. A Shermanek, ha mozgásban voltak, nehezebb célpontot jelentettek a párducoknak. Csak hogy Leach tankja a párduc lőtávolságán belül állt meg. Ha a német lő, meghal a kezelő és a vezető is. Ám ekkor Abrams tüzet nyitott a tankra, amely rám célzott. Elvétette, de a lövedék szinte súrolta a tankot. Így az elment. Abramset az egész hadosztály tisztelte. Erős kezű vezető és jó stratéga volt. Creighton Abrams alezredes nyers, kissé agresszív taktikája Amerika egyik legjobb tankparancsnokává tette őt. A 37-es tankzászlóalj vezetőjeként Abrams lett a II. Világháború egyik leghíresebb hadvezére. Nem csak vezette a támadást, ő is bennült az egyik tankban, amely részt vett az akcióban. Őt is kilőhették, ahogy bármelyikünket. Szeptember 20-a éjjelére sikerült az amerikaiaknak visszaverni a támadást, de a németek bevették Moncourt és veszélyeztették a bal szárnyat. Abrams összegyűjtötte a seregét, és a szürkületben kockázatos lépésre szánta el magát. Akkor támadta meg Moncourt, amikor a legkevésbé számítottak rá, éjjel. A hadviselés szabályainak ugyan ellentmondott, viszont remekül bevált. A meglepetésszerű támadás elsöprő győzelmet aratott. A német sereg nagy része megsemmisült, így az amerikaiak újjászervezhették csapataikat. Visszavonultunk. Az amerikaiak nyomultak előre, és sikerült eljutniuk Marseillig. Aztán délelőtt, vagy talán kora délután elkezdték füstbombákkal lőni a területet. Az amerikai füstfalon 3 Sherman hatolt át, és folyamatosan lőtte Altmant és a páncélgránátosokat. Az egyikük páncéltörő gránátot lőtt a vezértankra, de nem találta el. A tank balra fordult a tengelye körül, és eltemette őt. Ekkor kaptuk a parancsot, hogy vonuljunk vissza. Megtettem. Lefutottam a töltésről egy nagy fészerhez. Nem jött le más. Úgy tűnt, csak én maradtam életben. Megkerültem az épületet, és ekkor egy M4-es tankot pillantottam meg az utcán. 20 méterre sem volt tőlem. Szörnyen megijedtem. Hatalmas volt. Egy félelmetes szörnyeteg.
Úgy tűnt, hogy egyenesen rám céloz. Megijedtem. Nagyon féltem. Óriási volt. Ha egy párduc lett volna alattam, könnyen leszettem volna a fickót, de csak egy géppuskám volt. Elkezdtem hát szaladni, nyakamban a géppuskával. Nagyon féltem. Még ma is kísért ez az élmény. Négy nap után az amerikaiak 2 teljes páncélos dandárt győztek le. A németek ugyan menekültek, de még messze volt a harc vége. A németeket rendre visszaverte a 37-es páncélos zászlóalj Aracournál, így észak felé fordultak. Château-Salent vették célba, ahol a 4. páncélos hadosztály 8-as zászlóalja állomásozott. Magasan helyezkedtünk el, hogy tartsuk a helyzetünket. És álltuk a sarat. Szokatlan szituáció volt ez nekünk. Támadó fegyvereink voltak, megszoktuk, hogy támadunk, de most védekezni kellett. Elkezdtek tűzérségi ágyúval lőni ránk. Valahogy megéreztük, hogy valami nagy dologra készülnek. Aztán a hajnal első fényénél megláttuk az erdőt, Château-Salent, és a fák közül tankok jöttek elő. Minden tűzerőnket odaösszpontosítottuk. Lőttük a könnyű páncélosokat, a tankvadászokat, tűz alá vettük őket. Így tudták meg, hogy nem adjuk meg magunkat. Lorraine völgye. Földműves tartomány a francia-német határ mentén, amely legelőiről és erdeiről híres. 1944. szeptemberében itt folyt az Aracouri csata. Itt vagyunk az Aracouri csata helyszínén. Abban az időben is így nézett ki ez a vidék. Ezen a területen nem hagyott nyomot a háború. Azért néha még találni egyet s mást, de csak ritkán. Íme egy 75 mm-es lövedék, amit 2 fa között találtunk. Már több mint 60 éve itt van, és itt is marad. Eddig senki sem mert hozzányúlni. Azon kevés dolgok egyike, amely őrzi a háború emlékét. A 4. páncélos hadosztály 8-as zászló aljának Sherman tankjai Château-Salentnél védekeznek. Szeptember 24-e reggele volt. Egy újabb szürke, ködös, esős, nyírkos nap. Egyesítettük erőinket. Voltak könnyű páncélosaink és egy szakasz tankvadász harckocsi is. Felsorakoztunk a hegygerincen, és tudtuk, hogy a németek támadni fognak. És valóban, a hajnal első fényénél megláttuk az erdőt, Château-Salent, és a fák közül tankok jöttek elő. Főleg párducok voltak, de akadtak tigris tankok is. A Tigris Németország legnagyobb és legfélelmetesebb tankja volt.
10 cm-es homlokpáncélzata valósággal kilőhetetlenné tette nagy lőtávolságról. 88 mm-es ágyúja pedig több mint 2 kilométerről is kilőtte a Shermant. A második világháború legjobb lövege volt ez a 88 mm-es. Olyan fegyver, amely hatalmas előnnyel rendelkezett egy tank elleni harc során. A németeket más is segítette. A ködös idő miatt nem szállhattak fel az amerikai légierő gépei. Nem volt erősítés. Ahogy lőtávolságon belül értek, talán kicsit még hamarabb is, azonnal ösztüzet nyitottunk rájuk. Tűz alá vettük őket, így tudták meg, hogy nem adjuk meg magunkat. A Shermaneknek mozogniuk kellett. A hegygerinc felé vették az irányt, leadtak 2-3 lövést, majd tovább haladtak, mielőtt a németek visszalőhettek volna. A hegygerincre céloztak, ám a lövedék lepattant. Iszonyatos hang volt, amikor a 88-as lövedék becsapódott. Majd lepattant. Fülsüketítő, félelmetes hang volt. Sokak szerint csak úgy lehet kilőni egy tankot, ha a homlokrészt célozzuk meg, pedig ott a legvastagabb a páncélzat. Ha ki akarunk lőni egy tankot, és lőnek ránk, ne a homlokrészre célozzunk, hanem a toronyra. Ha eltaláljuk a tankparancsnokot, a járművet hatástalanítottuk. Sokféle módon lehet tehát ártalmatlanná tenni egy harckocsit. Egész nap folyt a harc. Mindkét oldalon voltak veszteségek. A szövetségesek nem tudták, meddig bírják még. Akkor hirtelen megpillantottuk az eget, a kék eget. Láttuk a repülőgépeket is. Megjött a légierősítés. Úgy tűnt, hogy felettünk köröztek és várták a megfelelő pillanatot. Ahogy elérkezett, támadtak. Szinte azonnal könyörtelen támadásba lendültek. Nem lehetünk eléggé hálásak azért, amit akkor és ott értünk tettek. Egyszer csak a németek nem bírták tovább. A még működőképes tankok visszavonultak. A csata további 5 napon át folytatódott. Hitler páncélos dandárjai nem tudták megtörni a szövetségesek ellenállását. Szeptember végére a németek visszavonultak a Rajna felé. Patton 4. páncélos hadosztálya győzött Aracournál. Szeptember 29-e. Az Aracouri csata amerikai győzelemmel zárul. A szövetségesek legyőzték a németeket. 9 párduc veszett oda Résikour erdeje mellett. Ez a tank is onnan való. Ez egy Sherman, a szövetségesek tankja.
Ez őrzi a szövetségesek győzelmének az emlékét, akik visszaadták a szabadságunkat és legyőzték a német sereget. Ezzel tisztelgünk a háború hősei előtt. Kevesebb mint 2 hét alatt a németek közel 200 tankot és tüzérségi ágyút veszítettek, eredeti haderejük mintegy 75%-át. Több ezren haltak meg vagy kerültek hadifogságba. Több ok miatt veszítettünk. A legfőbb azonban a hozzá nem értő vezetés volt. A haditerv meglehetősen elhamarkodott volt. Felsőbb szinteken nem is voltak nagy stratégák. Nagy fejetlenség uralkodott. Nem kaptunk kiképzést. Nem is ismertük egymást. Ez volt az egyik legnagyobb hiánya ezeknek a páncélos dandároknak. A németek nem lehettek ennyire vakok. Tudták, hogy veszíteni fognak. Túl sok volt a veszteség. A szövetségesek pedig egyre közelebb nyomultak Németországhoz. Az amerikai győzelem komoly veszteségekkel zárult. 225-en haltak meg, 648-an megsebesültek. 41 Sherman és 7 Hellcat veszett oda. A 4. páncélos hadosztály Amerika elit páncélos hadosztálya lett, és az utókor számára Patton seregeként vált ismertté. Hírnévre tettünk szert a hadseregen belül. Jelentős győzelem volt, mivel nagyon jó kiképzést kaptunk a tankvadász és a tank elleni hadviselés terén. Jól végeztük a dolgunkat, nem engedtünk nekik. Szerintem ez volt a II. Világháború legnagyobb tankcsatája. Most, hogy itt ülök, alig hiszem el, hogy ott voltam. Büszke vagyok arra, hogy részt vettem az ütközetben. Ismét megtenném. Hihetetlen, hogy ott voltam. Fura érzés.